harmadikán így benn maradtunk, és akkor hát ott berendezkedtünk egy olyan szobába, amelyiket hát kineveztük tanyának, és hát negyedikén reggel jöttek, azzal ébresztettek, hogy hopp, a rádiót hallgatták ugyanis a portán, és hogy a Nagy Imre beszéd. Hát a Nagy Imre beszédkor még nem voltak harcok, hiszen akkor még nem voltak bent a városban, vagy legfeljebb a belvárosban nem voltak bent az orosz csapatok, de akkor már kiderült, hogy na itt most valami lesz. És ezen az előző ülésen akkor felmerült az, hogy mit csinálunk, ha harcok lesznek. Tehát van bent két ember, de mit csinál? És akkor az volt a döntés, hogy az állománynak a legértékesebb részét a bombázás és tűz ellen védeni kell. Vagyis expressis verbis, a pincébe le kell vinni. Meghatározták, hogy a lehetőségek keretében először a korvinákat, azután a kódexeket, azután a úgynevezett RMK-kat, tehát a régi magyar könyveket, fel akartuk hívni a főigazgatót. A főépületben a telefonszolgálat már nem működött, nem tudom minek következtében, viszont a Festetics palotában, tehát a Pollák Mihály téri épületben, ott még működött. Úgyhogy oda átmentünk, és ott fölhívtuk Varjast, akit fölébresztettünk álmából. Ő nem tudott semmiről semmit, és akkor mondtuk el, hogy mi van, és most mit csináljunk. Hát ő kábán fölébredvén nem is tudta talán, hogy miről van szó. Minden esetre azt mondta, hogy tegyetek legjobb belátásotok szerint. Ott álltunk négyen, na most mit csináljunk? Hát tegnap ezt döntöttük. Hát erre lementünk a portára, kértük a kulcsokat, fölmentünk, kinyitottuk a kódexeket, korvinákat őrző szekrényt, és hát ott voltak a korvinák. Ez egy kicsit eltúlozva történelmi pillanat volt. És a korvinák sorsa, még azt is elképzelem, hogy akkor el is dőlt. Ugyanis addig már lementünk a pincébe, a múzeum épületének nagyon jó, mély, nagy, elég száraz pincéje volt, és ott egy félreeső pince részben, hát azt mondtuk, hát ez volt a döntés, hát úgyhogy téglákra tettünk ilyen pallókat, és hogy ide fogjuk lehordani a könyveket, kódexeket. Fölmentünk, és ahogy kinyitottuk, és ott voltak a korvinák szépen mindegyik külön becsomagolva, minden szal. És erre megszólal a Fazekas Laci, hogy te, ezek olyan szépen vannak egy csomagban, ezt kár megbontani. És mindannyian éreztük azt, hogy ha itt most levisszük a pincébe, és ide bejönnek orosz csapatok, most az, hogy ott valami lent van, és valami érdekesebb, akkor azt, ha nem is viszik el, de esetleg megkárosítják. Úgyhogy azt mondtuk, hogy maradjon minden, szépen visszazártuk, és a kulcsokat leadtuk a portán. Ezért a korvináknak ekkor sem történt, hál' Istennek, semmi baja.